Sziasztok! Mi vár ránk a következő héten? Megnézzük. Ismét két csoport van, a gránát csoport és a fekete turmalin csoport, két különböző tarókártyával, és ismét nekiállunk, anélkül, hogy húznánk az időt. Lássuk! Az első csoportot választók számára mit mutatnak a lapok? Következő 7 napban mi érkezik? Mi az, amit a következő egy hétről tudhatunk? Mi az, amit a következő egy hétről tudhatunk? A következő egy hétben mi történik? Mit tudhatunk meg erről? Kijött rá a kelyhek lovagja, a kelyhek ásza, a kardok királynője, a kelyhek 8-as és a botok 8-as. 2 8-as a végén. A múlt héten azt hiszem 2 4-es volt a végén. Most meg 2 8-as. Az egyik 8-as az begyorsító lap, a másik az pedig egy olyan lap, ami azt mondja, hogy nem érdekelnek az érzéseim. Nem érdekelnek, hogy mi húz vissza oda. Fogom magam is egyszerűen hátat fordítok neki. Szóval ez a kelyhek 8-as egy ilyen, hogy éppen eleget sírtam már, most már ideje valami más után nézni, és a botok 8-assal ehhez meg is kapjuk a kellő lendületet. És ott az elején pedig a kelyhek lovagja, kelyhek ásza, az egy teljesen új érzelmi indulást jelöl. A kardok királynőjével a közepén pedig azt mondja, hogy olyan okosak és bölcsek leszünk, hogy nem fog levenni a lábunkról ez a kelyhek lovagja, aki hajlamos arra, hogy csak udvarolgasson, olyan módon, ahogy ami legtitkosabb álmainkban szerepel. A kardok királynője az azt mondja, hogy én észnél vagyok, engem nem lehet csak úgy egyszerűen ledönteni a lábamról. És valahol ez a lényege, hogy jön az érzelmi lehetőség, és akkor mi álljunk a sarkunkra. A kardok királynője módra mondjuk azt, hogy eddig és ne tovább. És ha tényleg te vagy a kelyhek lovagja, tényleg te vagy a királyfi a fehér lovon, akinek most még rajta van a páncél, mert épp most jön még egy csatából, még lehet, hogy nincs is túl azon a csatán, de már érzi, hogy felénk jöjjön, akkor nyugodtan mondjuk azt neki, hogy eddig és ne tovább. És ha ezt komolyan gondolod, akkor gyere holnap is, meg holnap után is, meg azután is, írjál rám minden nap, vagy naponta 2-szer, de ha nem írsz rám, tulajdonképpen az sem baj, mert én a kardok királynője vagyok, aki képes volt maga mögött hagyni az érzéseit, és már egyedül is megülök a trónon. Tulajdonképpen te csak egy bónuszajándék vagy, bármint a kelyhek lovagja, de én kardok királynőjeként uralom az életem, képes vagyok ezt úgy irányítani a magam életét, ahogy az jó. Na, és én ezt látom ebből a következő egy hétből, hogy vagy ebbe a kardok királynője állapotba, létformába kerülünk, azzal, hogy a kelyhek 8-at, tehát hogy a nem működő érzelmeket magunk mögött hagyjuk, vagy pedig tényleg beérkezik az az új érzelmi elindulás, vagy az az új érzelmi nyitás,
amire olyan nagyon vágyunk, és aminek most úgy gondoljuk, hogy inkább hátat fordítanánk. Nagyon érdekes, hogy a kardok királynője is hátat fordít az érzelmeknek, meg a kelyhek nyolcasa is hátat fordít az érzelmeknek, viszont a végén mégis ott van egy gyorsítólap, ami meg azt mondja, hogy ho-ho, nem baj, hogy ti hátat fordítotok, én jövök, mint gyorsító, és arra forogtok majd, amerre én akarom. Szóval ez is lehetséges, mind a kettő. Tehát az is, hogy megtudjuk, megtapasztaljuk azt, hogy milyen, amikor kardok királynője állapotba kerülünk, és uraljuk a saját életünket, meg az is, hogy belovagol a kelyhek lovagja, és akkor ismét próbára leszünk téve, abból a szempontból, hogy merünk-e neki stopptáblát mutatni, és azt mondani, hogy eddig és ne tovább, és holnap is csak eddig jöhetsz el. És aztán, hogy mikor engedlek be a házamba, az én házacskámba, akkor az majd tőlem függ, és nem fogsz csak úgy levenni a lábamról mindenféle szép szóval, mert én a kardok királynője vagyok, és már mindent is láttam, és ez lehet, hogy egy teszt lesz. Az is meg lehet, hogy ez egy olyan teszt lesz, hogy fejlődtünk-e már annyit, hogy erre képesek vagyunk. Vagy az első kis lovagocska belovagol, széttiporja mindent, amit mi hosszú fáradtságos munkával megcsináltunk kertecskénkben, és akkor elvágtat, mi meg ott vagyunk az turkált kertecskével, és kezdhetjük újra a munkát. Szóval inkább ezt érzem, hogy ez a próbatétel jellegét, de megkérdezem itt a kelyhek ászát. Mit tudhatunk meg erről bővebben a kelyhek ászáról? Kijött rá az érméklovagja és a főpap. Na, az érméklovagja már nem egy kelyhek lovagja minőség. Ő már egy megfontoltabb személyiség, akivel jön együtt a főpap is. A főpap ugye az pedig az elköteleződést is jelenti, nem csak maga az érméklovagja az, aki megfontolt és hosszú távra jön, a főpap az egy elköteleződést is jelöl. És amennyiben az az igaz, amit az előbb mondtam, hogy egy próbatétel lesz a kelyhek lovagja, és a kelyhek ásza az pedig egy ajándék, akkor az ajándékba belefér az érmék lovagja és a főpap is, tehát, hogy azért legyünk résen, hogy talán eszünkbe jut, amikor idáig jutunk, hogy ha jön az a nagyon bájosan, nagyon kedvesen, nagyon aranyosan udvarló szőke herceg, a maga fehér lovával, akkor tudjuk, hogy meddig engedjük el, és hogyha és hogyha ő nem akarja azt tiszteletben tartani, akkor ő az, akit azt kell mondani, hogy kiült ágasabb. Mert hogy utána jön az igazi nagy érzelmi ajándék, az érzelmi nyitás a kelyhek ászával, aki már lassabban jön, megfontoltabban, és hosszabb ideig marad. És ne féljünk hátat fordítani annak, aki méltatlan a mi érzéseinkre, aki méltatlan arra, hogy türelmesen kivárja azt, amit mi tudunk adni, mert itt most ez is jön a kelyhek nyolcasával, hogy becsüljük magunkat annyira, hogy aki nem becsül bennünket, annak hátat fordítunk. Mi itt ez a botok nyolcasa? Kardok 9-es és kelyhek királya. Igen, ez a botok 8-as a véget vethet
az érzések királyával szembeni elvárásainknak véget vethet annak, hogy mit várunk el mi Kejhek királyától. Hogy nagyon alacsonyra tettük a mércét, akkor annak vethet véget. Azzal, hogy például azt mondjuk, hogy eddig és nem tovább. Ha túl magasra tettük a mércét, vagy túl sok elvárásunk lenne, akkor annak vethet véget. Mert lehet, hogy túlságosan is lekorlátozzuk a lehetőségeket, hogy kit akarunk mi látni az életünkben. Túlságosan is megfogalmazzuk azt, hogy szőke, kékszemű, fehérlovú, és ne csillogó páncélú, hanem csillogó ruhája legyen, és a kalapja pedig kicsit oldalra döntve, de azért mégis legyen jó nagy karimája, szóval ne, ilyen úgysem fog jönni. Igazából ezt is mutatják itt ezek a lapok, hogy lehet, hogy ha erre képesek leszünk, akkor ehhez ezt is meg tudjuk változtatni, hogy nem az igényeinket adjuk le, hanem nem határozzuk meg konkrétan az igényeinket, hanem amikor tiszteletben tartanak bennünket, na őt engedjük be az életünkbe. És aki nem tart tiszteletben, az pedig nem. Talán ez az, amit a következő hétre mondanak a lapok. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy kinek érkezik új lovag az életébe. Persze nem is biztos, hogy ez most ki fog derülni, mert sokkal később is fény derülhet arra, hogy ja, hát ő ott volt a lovag, csak én még ott nem is vettem észre, mert nem biztos, hogy ez egy konkrét randit jelent itt. Bár annak is megvan az esélye, de az a kevesebb. De azért köszönöm, hogyha itt vagy, és megnézed. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, megírod azt, hogy neked mi jött be, mi nem jött be, és mindenkinek minden jót kívánok, aki ezt a csoportot választotta. És akkor megnézzük a másik csoportot, aki a második csoportot választotta, hogy nekik milyen üzenet érkezik a következő hétre. A második csoportot választók számára milyen üzenet érkezik az előttünk álló elkövetkező egy hétre. Onnantól kezdve, hogy rád talál ez a videó. Szóval milyen információ, tanács jön. Kijött a bolond, a Kejhek hercegnője. A kardok 3-as a szomorúság lapjával, a 9-es, 11-es a vágy lapjával, és a korongok hercegnője. Ez egy valamilyen új kezdetet. Egy új kezdetet jelöl, egy új elindulást, miután szomorúságban vagyunk. A következő egy hétben itt 2 elinduló lap is, 3 benne van, mert a bolond, mint olyan, aki ész nélkül nekiindul a világnak, bár ez a bolond nem az ész nélkül nekiindulunk, ő másfajta bolond, és akkor a Kejhek hercegnője és a korongok hercegnője is egy új irányt, vagy új útrakelést mutat a szomorúságból, a kardok 3-asból. A kardok 3-as ugye másikakban szívfájdalmat is jelent, és itt most azt is jelentheti a bolonddal, hogy és a vágylapjával, amely a másikban, a régi tarótban az erőt jelenti, és itt is ugye az oroszlán és az oroszlánt megszelídítő nő
az, aki az erőt adja mindehez. Szóval a bolond, aki nem az a meggondolatlan, hanem sokkal inkább fel van vértezve. Olyan, mintha ő rendelkezne mindazzal a képességgel, ami ahhoz szükséges, hogy az új útra rálépjen. A korongok hercegnője adja a plusz tudás lehetőségét, tehát, hogy ő miközben ez a bolond elindul, közben megtanulhat olyan dolgokat, amelyeket eddig nem tudott, de nagyon hasznos lesz az útja során. A kelyhek hercegnője pedig megadja neki azt az érzelmi töltetet, amivel ő a saját oldalára állíthatja a madarakat, szóval azokat az élőlényeket, akik támogathatják ők az útjukon. És ezek a lapok most erről az új útról szólnak nekem. Most egy olyan időszakba kezdtünk, egy olyan időszak kezdődött el az égen, az égi állások alapján, amely ezt az isteni minőséget, erre az isteni útra lépést jelölik, vagy szimbolizálják, illetve most értünk oda, és olyan érzésem van, mint hogyha most annak az úton való járásnak a leírása lenne itt a kártyákban, mert ez a Jupiternek azt az útját írja le, amit most elkezdett, és ami 1 éven át tart az égen, és ezt az ég által támogatott utat mutatja nekem valahogy, nagyon ezt érzem belőle. És a szomorúság lapjával ott vannak azok a sötét helyzetek, amelyek benne lesznek ebbe a következő időszakba, de csak rajtunk múlik, hogy hogyan oldjuk meg, hogy lehetőségeket látunk a kelyhek hercegnőjével és a korongok hercegnőjével, vagy inkább a szomorúságot látjuk meg belőle, a lehetetlent, a már megint hátba szúrtak dolgot. Már megint szíven szúrtak. Valahogy most teljesen ebből jön. Ebből teljesen ez jön. Az is jön most, hogy a csodát várjuk, vagy teszünk érte. Mert a csoda is csak oda tud találni, ahol fölhívják magukra a figyelmet, mert az én képzeletemben úgy működik a csoda is, hogy megy az úton, és egyforma lehetőségek vannak, például, mint egy utcán, tök egyforma házak, és melyiket válassza. És amelyik háznál vették a fáradtságot, és gyönyörűen lenyírták a füvet, és gyönyörű növényeket ültettek, sőt, még az udvart is feldíszítették, és rendben is tartják, és látszik, hogy ott tesznek azért, hogy velük, vagy hozzájuk betérjen a csoda, oda szívesebben betér a csoda, mint azokhoz, akik beülnek a tévé elő, és azt várják, hogy beérkezik a csoda. Na most, ha ti a csoda helyébe vagytok, melyiket mentek be? Valahogy ezt érzem most ebből az útból, hogy ezzel a bolonddal jön a csoda. Nem tudom. De megkérdezem itt a kelyhek hercegnőjét, hogy ez mit jelent. Milyen információt kapunk erről a kelyhek hercegnőjéről? A megfontoltság érkezik hozzá?
mint a korongok nyolcasa, és az egyensúlyozás, mint a 8-as nagy arkánum, két 8-as, a bőség, a csodalapja, amit mondtam. Elképesztő. Nagyon, hogy milyen összhangban van ezzel, ahogyan mondom. Tehát a megfontoltság, a korongok 8-asa, ugye az a korongok 8-asa az a munkalapja, és az egyensúlyozás az pedig azt jelenti, hogy hogy a munkáért megkapjuk a megfelelő jutalmat, tehát egyensúlyba kerülnek a dolgok. És a 88-as, mint a bőség száma, az ismét csak úgy visszaköszön ide a csodára. Tehát munka, jutalom, arányos jutalom, és a csoda, ez egy csoda. És akkor megkérdezem, hogy mi itt a korongok hercegnőjére, mi érkezik? Kijött rá a korongok 2-ese, mint a változás, és a kardok 4-ese, mint fegyverszünet. Nem tudom, ez most nekem megint csak erre utal vissza, amit most az előbb így példaként mondtam, tehát a korongok 2-ese a változás, aki a korongok hercege két arcát mutatja meg. Az egyik, aki fogja magát és nekiáll és behozza az életébe a változást, akármilyen fáradtságos is, és a másik a kardok 4-esével, aki a másik arca ennek a korongok hercegének, aki meg azt mondja, hogy bocs, én már annyit dolgoztam, hogy elfáradtam, és inkább fekszek egyet. Ugye a kardok 4-ese, a másikban az ábrázolás, amikor fekszik, és mellette a falon ott vannak a kardok fölrakva. Itt a fegyverszünetet jelöli, a kártyán a Jupiter napja van. Milyen érdekes, ugye pont arról beszéltem, hogy a Jupiter egy évig fog azon az égi területen tartózkodni, ahova most nem régen belépett, már egy ideje, de ott lesz, és a másikon is ott van a Jupiter. Nagyon érdekes, hogy ez mennyire összhangban van az, ami az előbb így példaként eszembe jutott. Elképzelhető, hogy valakinek ezt így most így kellett hallani, és ezért jött rá a megerősítés, hogy ez valós döntési helyzet, hogy mostan a változást választom, vagy az elfekszek és várom a csodát állapotot. Földíszítem a házamat, az életemet, az utcámat, magamat, vagy hagyom, hogy csodoljon az ár magával. Ez a következő egy hét, ez lehet, hogy ezen való gondolkodásról szól, vagy ez tényleges elindulást a bolonddal, akik ezt a csoportot választották. Minden esetre nagyon köszönöm, hogyha itt voltatok, meghallgattátok. Köszönöm, ha megosztjátok a videót, a véleményeteket, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!